Zöldek, Gál Róbert vagyok, és ahogy ígértem, ma arról fogok beszélni, hogy volt egy képviselői összejövetelünk, egy online összejövetelünk, ahol megbeszéltük a közeljövőnek a teendőit, tehát ez egy beszámoló lesz, és kiegészíteni még azzal, hogy miért is csinálom ezt az egészet. Jó, tehát kezdjük a beszámolóval. Alapvetően egy nagyon jó hangulatú találkozó volt, előtte is már a Skype-on elég jól ment az adok-kapok poénokban. Egy kicsit ugyan technikailag hátráltatva voltunk, mert nem néztem utána időben annak, hogy a Skype nem fogja engedni 40 emberrel a hangbeszélgetést. De hát nem azért vagyunk egy csapat ezekkel az emberekkel, hogy ne találjunk gyorsan megoldást. Úgyhogy volt is rögtön, aki mondta, hogy hol és mit csináljak, regisztráljak fel. Gyorsan csináltunk egy webkonferenciatermet, és ott lett aztán a bő egy órás tájékoztató vagy beszélgetés megtartva. Amire el kell, hogy mondjam, ezekkel az emberekkel nagyon-nagyon büszke vagyok. Azért vagyok nagyon büszke, mert a nehézségek ellenére kitartottak, a nehézségek ellenére vállalják azt a munkát, azt a feladatot, amire most szükség van. Vállalják önmagukat, vállalják a nevüket. Nem egy lassan nem olvasott blognak a névtelen beírkálói, hanem olyanok, akik a nevükkel, arcukkal együtt vállalják azt, hogy ebben a munkában részt vesznek. Nagyon sokan vannak, akik most kapcsolódnak ebbe a munkába be, de a háttérben mindig ott voltak és segítettek minket, illetve a saját területükön végezték a munkát. És a többiekre azt tudom mondani, hogy egy végtelenül kitartó csapat. Végtelenül sok mindenen keresztül mentek, és kitartottak, független attól, hogy éppen milyen támadásokat kaptunk. És ami nagyon fontos, és talán mindennél fontosabb, hogy képesek nap mint nap dolgozni azért, hogy ez a friend, ez az álom, ez az ötlet, ez a valósággá tudjon válni. Úgyhogy itt most mindenki előtt nagyon szépen köszönöm nekik az eddigi részvételt is, és már is azokat az ötleteket, amit azóta is küldtek, és kapom folyamatosan a jobbító szándékú javaslatokat, kapom azokat a ötleteket, hogy mivel tudnánk gyorsabban és még jobban haladni. Úgyhogy én azt gondolom, hogy az elkövetkezendő időszak egy nagyon-nagyon aktív időszak lesz, nem csak nekik, hanem nekem is. Mert addig, amíg a saját munkámat felügyelem, addig lehet, hogy könnyebben lazít az ember egy kicsit. Amikor 40 ember mondja azt, hogy ezt és hogy csinálná, és hogy menjünk, mind menjünk, akkor azért lesz feladat bőven. Ezt az információt azzal szeretném neked kiegészíteni, hogy a jövő héten igyekszem megoldani azt, hogy területileg összefogjuk azt, hogy kik lesznek a képviselők, és majd a képviselőknek a hozzájárulásával, de ahogy látom, ezzel nem lesz probléma, csinálunk egy kis bemutatkozást a jövő héten minden egyes területnek, ami már fixen megvan. Jó, ebből fogod azt is látni, hogy melyik területek azok, ahol még keresünk képviselőket, illetve hova várunk még olyan aktív, agilis embereket, akik ebben szeretnének részt venni. És a másik téma, amit itt felírtam magam mögé a táblára, hogy miért csinálom mindezt. Sokkal egyszerűbb lett volna, sokkal könnyebb lett volna feladni, ahogy az emberek többsége feladja a dolgot. Viszont valahol olvastam, hogy az élet ott kezdődik, ahol a komfortzónád véget ér. És ez egy nagyon nagy igazság. Én azt gondolom, hogy ha feladtam volna, akkor nem az a kérdés, hogy most itt emberek anyagilag rosszul jártak volna, vagy nem. Számomra nem ez a kérdés, hanem az, hogy egész életemben azt mondhattam volna csak magamnak, hogy megint feladtad. Nem vagyok hajlandó feladni, és ezekkel a videókkal is, a kommunikációval, azzal, hogy életbe tartom ezt az ötletet, azzal egyetlen egy nagyon fontos dolgot szeretnék üzenni, és azt javaslom, hogy ha tetszik neked ez a hozzáállás, akkor a saját életedben is valósítsd ezt meg, azt, hogy itt vagyok, és nem vagyok hajlandó feladni. Valahol olvastam ugyancsak egy idézetet, hogy addig nincs vége a játéknak, amíg én nem győzök. És úgy gondolom, hogy ha ezt a hozzáállást el tudod sajátítani, akkor semmi sem ment attól meg, hogy sikerüljenek a dolgok az életedben. Jó? Tehát nincs vége a játéknak addig, amíg én nem győzöm. Időnként szoktam számítógépen játszani, egyre kevesebbet, mert nem nagyon van rá időm,
de esténként azért egy-egy játék néha belefér, és egész tínédzser korom óta voltak különböző ilyen lazításos időszakaim, és azt tudom mondani, hogy ezek a játékok is arra tanítottak meg, hogy egészen addig, ugye pontrekordok, nem mások ellen játszottam, pontrekordokról beszélek, egészen addig, amíg én az ott játékban benne vagyok, amíg én nem adom fel, addig az összes játékban benne van az, hogy rekordot tudok elérni. Az összesben. Mindegy, hogy milyen rosszul kezdtem, mindegy, hogy milyen rosszul sikerültek az első lépések. Fel lehet állni bárhonnan, és egész addig, amíg én úgy nem döntök, hogy most ezt abba hagyom, vagy veszítettem, addig nincs vesztés. Nagyon fontos persze ennek az anyagi vonzata is, most nem a játéknak, hanem itt igazából a mostani munkáknak és a mostani tevékenységnek. És azt gondolom, hogy azok a hibák, amiket elkövettem, és ami miatt nagyon komoly anyagi terhek vannak most a vállamon, azok tényleg megedzettek engem. Nagyon-nagyon lényeges az, hogy ezek kapcsán tudom azt mondani, hogy most egészen másképp látom az anyagi részét, és persze, hogyha feladtam volna, akkor sok embernek ez anyagilag nagyon-nagyon rosszul esett volna, de ez miatt sem adhatom föl. De az anyagi rész az, amit bármikor lehet pótolni, és vannak eszközök, vannak módszerek arra, hogy ez pótolható legyen. De azok az emberi részek, hogy esetleg te is úgy éld át, hogy feladtad, és van valaki, aki mégis tovább viszi, mégis tovább viszi, mégis tovább viszi, és ez neked erőt ad, én úgy gondolom, hogy ez a pénznél is sokkal, de sokkal nagyobb érték. És meg lehet itt szüntetni bankszámlákat. Meg lehet próbálni ellehetetleníteni működést. Ettől függetlenül azt mondom, hogy egy jó ötlet ki kell, hogy tapossa magának az utat. És a Fren, akárki akármit mond, egy olyan ötlet, ami nagyon-nagyon sok tízezer embernek fog megoldást nyújtani. És nagyon örülök annak, hogy most az a több mint 40 ember beállt ugyanebbe a sorba. Persze volt köztük olyan, aki végigjött velünk és taposta az utat, de most már többen tapossuk. És az a javaslatom, az a kérésem feléd, hogyha szimpatikus az a munka, akkor támogasd a képviselők munkáját, vagy hogyha olyan területen élsz, amit majd fogsz jövő héten látni, hogy mely területeken hiányzik még a képviselő, és úgy érzed, hogy ebbe a munkába szívesen bekapcsolódnál, akkor jelentkezz, és azon a területen oldjuk meg azt, hogy legyen majd a újrainduláskor olyan Fren képviselő, aki megfelelő tudással, megfelelő hozzáállással, megfelelő attitűddel tényleg fogja képviselni a cég alapértékeit és a megoldását. Úgyhogy mai nap igazából ennyit szerettem volna neked elmondani, és holnap fogok arról beszélni, hogy a képviselők milyen munkát fognak végezni, és miben tudsz majd rájuk számítani. Köszönöm szépen a figyelmedet, további kellemes napot, szervusz!